ígyunk valamit. Nehéz eset vagy, azt mondta valaki. Ne parázz, őszinte vagyok, nem habi. Elbújhat mögöttem a többi palit. De kapcsolat az nem kell, szeretlek egy napig. Nem bírnám én mellette csak egy darabig. Megsérült a lelkem, de a vérem szakít. Rajtam elrontottatok valamit. Hol van az a lány, akivel én boldog lennék? A szívéért mindent megtenni. Belemennék a tűzbe, meg lehet a bűnbe, ha végre ide is érnél. Én várok rád már jó ideje, most nyár van, de kaptam már sok hideget, kereslek, de nem tudom hol vagy épp. Ha meglátnálak, csak annyit mondani. Na gyere kislány, ígyunk valamit. Nehéz eset vagy, azt mondta valaki. Ne parázz, őszinte vagyok, nem habi. Elbújhat mögöttem a többi palit. De kapcsolat az nem kell, szeretlek egy napig. Nem bírnám én mellette csak egy darabig. Megsérült a lelkem, de a vérem szakít. Rajtam